ennek, hogyha lassan engedett a kupungját egyet most. Féklap zárva, biztosítva. Kötél. Kötél beakasztva, műszerek alapállásban. A kormány értelemszerűen ütközésig kitéríthető minden irányban. Trim súlyomnak megfelelő helyzetben. Előttem a felszálló medő és a légtér. Tiszta és szabad, kérek engedélyt felszállni. Kötélszakadásra felkészültem, és már azt is mondjuk, meggyőződünk róla, hogy merről fúj a szél. Jó. A szél egy enyhe balos. Jó, és akkor most egy 150 méterrel bemutatom akkor, hogy mit kell majd csinálni. Kezed, lábad legyen rajta. Ha jók leszünk, akkor majd csak mondom, hogy mit kell csinálni. Jó, 280 fokos fordulóval ide le fogunk szállni. Tehát normál, rendesen csőrölünk, megyünk, és akkor ott fog hagyni az agregátor. Határozottan átnyomunk, és rendezzük a sebességet, húzzuk a kioldót. Természetesen, hogy arra is felkészülünk, hogyha véletlenül ugye a feladattól eltérően máshol fog velünk elszakadni. Nem engedjük a botot! Húzzuk, húzzuk! Átnyomunk, átnyomunk, átnyomunk úgy! Jó, nem ennyire, visszább, fordulunk! Sebesség megvan, akkor fordulunk. Jó. Így szuper. Leakasztva, starterőjelzés nincs. Jó, és akkor itt szépen megforduljuk. Besorolunk a hosszú falra, és szépen siklunk most már normál standard előírásnak megfelelően. És akkor innentől kezdve már minden úgy van, ahogy van, kicsit szűkebb az iskolakör. Ez majd a pipisegiesebb. Oké. Jó, tehát szépen, most már türelmesen kiválasszuk, hogy hol van a harmadiknak a helye. Ha rajtunk lenne a kötél, akkor ugye most mindent elkerültünk, a szántóföldön húzzuk magunkkal a nyílt terepen a kötelet. Igen, te irányítod? Nem én. Te. Hát kinek kell megtanulnia? Nézzük a jelet, hova akarunk leszállni, ennek függvényében lógunk jobbra. Nézzük a jelet, és nézzük, hogy hol. Forduljunk, nézzük a jelet. Csúszunk, csúszunk, meg jön fel az orra, nem szabad fordulóba elmenni sebességnek. Jó, szépen fordulunk, mikor az irányunk megvan, meggyőződünk, hogy jó helyen vagyunk-e, megvan a sebességünk és kihúzzuk a féklapot. Nem kell nyomni jobban, ez így jó. Féklap ki, teljesen, és merüljünk. Nem kell nyomni jobban, hosszú leszünk, majd visszahúz a kocsi. Húzzuk ki teljesen. És te csinálod a leszállást mindent, tehát nem én csak ott lesz kezem, lábam, jó? Jó. Ne menjen el a sebességünk, szépen így. Tolunk a féklapon úgy ügyesen, hadd szaladjon. Kicsit nagyobb sebességgel jöttünk be. Jó, féklap ki. Úgy, jó, a leszállás is jó volt. Jó, arra az oldalra csűrünk, amelyiket le akarja tenni szárnyát. Jó, meg akkor jön fel csűrője. Jó, nem kell ennyire száguldozni. Igen, most nem volt időm a... Hát nincs idő ilyenkor semmire, nem is kell a műszerekkel, azért kell megtanulni horizontután repülni.